Kápások. Ezen a néven futnak. Futnak? Mi az, hogy futnak? Ez azt jelenti, főnök, hogy most... Mindegy, hogy mi a nevük. Nyitott szemmel és füllel járjatok. Ti még nem tudjátok, milyen az, amikor egyre közeledik. A diáknapok Kolozsváron a Kápások csapatával, akiknek azért ez a nevük, mert... bárki jelentkezhet a csapatunkba egy feltétellel. Ha elég humoros, kreatív, sportos, odaadó, lendületes, csapatjátékos, fiatal, segítőkész, teherbíró, önzetlen, és nem utolsó sorban szexi és magyar. Továbbá a nevében szerepeljen a K. Szia, Emil vagyok. Nem Emil, Emil K. 2014 KMDS diáknapok, hajrá Kápások, mert a legszebb szavak K betűvel kezdődnek.